Sziasztok! A mai videóban elviszünk titeket egy floridai narancsültetvényre, aztán este pedig elmegyünk egy igazi bika rodeóra. A tegnapi videót Árkádiában fejeztük be, és most eljöttünk újra ide, a Joshua Citrus Farmra. Ez egy családi vállalkozás, ami 1987 óta működik, itt meg lehet nézni a narancsokat, akár még mi is leszedhetjük a fáról, és van nekik saját termelői piacuk, ahol árulnak narancsot, citromot, meg amit még itt ezen a hatalmas nagy területen termesztenek. Nézzük meg akkor a termelői piacot, és akkor megkérdezzük, hogy van-e arra mód, hogy közvetlenül a fáról is leszedjük a narancsot. Na, mit találtál? Ez egy ilyen utazós citromfacsaró, vagy narancsfacsaró, de jó lenne egy ilyen nekem is. Vannak itt az itt termesztett citromból és narancsból, valamint grapefruitból különböző házi szószok, van fűszersó, ezt is itt termesztik meg. Ez tök jó. Természetesen nem csak szószok vannak, hanem vannak házi mézek különböző kiszerelésben, ugye mert a méhek jönnek a fának a virágaira is, és ők itt megtermelik maguknak a házi mézet. Ugye korábban szó esett arról, hogy hol tudtok génmódosítás mentes, természetes, jó minőségű alapanyagokat vagy termékeket vásárolni. Ilyen például ez a piac is, ez a termelői piac, ahol különböző házi, friss és jó minőségű termékeket tudtok vásárolni, fűszereket, mézet, friss zöldséget, gyümölcsöt, ezt fogjuk most nektek megmutatni. Van itt frissen facsart narancslé, tényleg nagyon friss, és házi tojás is. Valamint, hogyha itt szeretnétek az általatok megvásárolt narancsot kifacsarni, akkor nézzétek csak, ide van készítve egy narancsfacsaró is. És hogyha megnézitek a termékeket, a címkén olvasható például, hogy minden, ami ebben van, az természetes. Itt készült a farmon. Ti próbáltátok már a narancsízesítésű popcornt? Mert én még nem. A mai napon szed magad citrom van, úgyhogy itt körbe lehet nézni, és saját magunknak le tudjuk szedni a legszebb citromokat. Hétvégén pedig szed magad narancs lesz, ott a másik oldalon, majd oda is el lehet nyugodtan sétálni. Azt mondta a hölgy, hogy körülnézhetünk, de nézzük meg először a legszebb citromokat. És látjátok, itt vannak a kis citromok, itt vannak a virágok, és jönnek a méhecskék, és gyűjtik a nektárt, és így készítik el azt a citrusos mézet, amit az előbb mutattunk nektek. És ugye Floridában itt rengeteg volt a mocsaras terület, ezeket a területeket lecsapolták, és azért van itt most termőtalaj. Vízelvezetés úgy zajlott, hogy csatornákat építettek, és zsilipekkel próbálták szabályozni a víznek a mennyiségét, utána pedig kiválasztották a megfelelő termőterületet, és letelepítették a fákat. Florida éghajlata ideális a narancstermesztéshez, nagyon sok a napsütötte órák száma, és az éghajlat is megfelelő. Az esőzés pedig hozzájárul a fáknak a növekedéséhez. A betakarítást általában kézzel végzik, ami novembertől májusig tart. És ne felejtsük el, hogy szinte az egész Egyesült Államokat ez az állam látja el naranccsal. A narancsok közül a Valencia az főleg kedvelt a narancslékészítéshez, a nável pedig inkább enni szeretik. A citromfajták közül pedig a Tahiti és az Eureka, a kedvelt fajta. Nagyon sok amerikai jön ide körülnézni, ők is inkább ezeket a génmódosításmentes termékeket keresik, a frisset, amit a boltban sokszor nem kapsz meg. Ugye a Merci említette a
citrusfajtákat, narancsfajtákat, ilyen például a Valencia, amely majd csak március közepétől május végéig fog érni. Viszont most van a szezonja a Navel és a Hannibal típusú narancsoknak, illetve most van vége a szezonjának. A Navel az novembertől január végéig, a Hannibal pedig csak januárban érik, és ezeket is meg fogjuk kóstolni. A Hannibal egyébként nagyon különleges fajta, hiszen grapefruit, mandarin és narancs keresztezéséből született. Kezdjük akkor el a citromszedést. Itt is van egy pár élet. Úgy vettük észre, hogy itt a belső ágakon vannak inkább az érettek. Gondolom innen már leszedegették, úgyhogy most kénytelen vagyok ide benyúlni és letépni. Ezt nézd! Átjöttünk a másik sorba, mert itt sokkal több van. Van olyan itt is, ami már túlérett, a héja már száraz, van rengeteg ilyen kis picike, ami még nem érett meg, és én kinéztem magamnak egy citromot, ott van fönt. Most nekem az a legszebb, úgyhogy nekem az kell. Ugye a piszkos munkát mindig nekem kell elvégeznem. Nem piszkos munka, hanem azt mondtad, hogy szívesen segítesz. Ő kinézte, én meg leszedem. Ezt akarta, ezt nézte ki. De fantasztikus illata van. Ugye ezekben az a jó, hogy nincsenek ezzel az imizalillal, vagy ezzel a mindenféle anyaggal lekezelve, szóval ezt simán bele tudom tenni egy süteménybe is, hogyha lereszelem. Fantasztikus illata van. Kérem. Tessék. Ez már jó érett. Nagyon finom illata van. Most én nézek ki neked egyet, amit te leszedsz nekem. Vagy kettőt. Vagy itt vannak ilyen kisebbek, vagy pedig itt ezen a felén vannak szép érett szemek. Melyiken? Ez. Itt nézd, itt egy szép. Elbújt. Ezt nézd. Whenever I'm with you, I am alright. There's something about the way you make me feel inside. I'm counting down the days till we fly away. Heading to the sun, only you and me. Annyira tűz a nap, olyan jó idő van, hogy fel kellett vennem a kalapomat, és bejöttünk egy másik sorra. Ezen a soron például mini narancsok vannak, ezek biztosan nagyon finomak. Nézzétek meg! Jó édes lehet. Pedig most még tovább jöttünk, és itt már érik a márciusi narancs, nézzétek meg, még tiszta zöld az egész, viszont vannak már sárgásabb példányok is. Ezeket még sajnos nem lehet leszedni, mert éretlenek. Most találtunk egy olyan sort, ahol mandarin van. Nézzétek meg, milyen szép. Friss mandarin. Rengeteg soron, több száz hektáron ilyen citrusfélék vannak ültetve. Mandarin, grapefruit, citrom, különböző fajta narancsok, különböző fajta citromok. Hogyha a nyugati részén jártok a floridai félszigetnek, akkor mindenképpen látogassatok el egy ilyen gyönyörű szép farmra, ígérjük, nem fogjátok megbánni. Elvettünk egy ilyen szütyőt, és ezt fogjuk teletömni, minden fajtából kettőt. Ez itt a Navel. Ez itt a Sugar Bells. Ez szerintem nagyon édes, ebből elveszek 3. Ez így néz ki. Ilyen kis pici. Ez pedig itt a Red Navel. Ez így néz ki, és mindegyik narancs jó hideg. És ez pedig itt a Hannibal, amire a leginkább kíváncsi vagyok. És akkor megvannak itt a háztáji dolgaink, veszünk paradicsomot is, hiszen azt is itt termelik, és meg fogjuk kóstolni. És itt van fagy is, mi narancsos fagyit kértünk, megkóstoljuk, hogy milyen. Na srácok, ez igazi narancsból van, nagyon finom. Kellemes, krémes, nem cukros, narancsízű. Neked hogy ízlik? Isteni. Én meglepődtem, hogy ilyen. Nagyon finom. Ezt nem lehet abba hagyni. Amúgy ami tök jó, hogy a töltsért te választod ki, hogy ilyen ostjába kéred, vagy sima töltsérbe, vagy ilyen kis pohárkába.
ezért nem kérnek el plusz pénzt. Ez is milyen jó már. Ma megint becsekkoltunk valahova, de azt nem mondjuk el hova, az majd csak holnap fog kiderülni, úgyhogy így elkezdtünk szervezkedni. Több videó is készül ma, meg készülődünk a következő programokkal is. Nektek meg magunknak. Folyamatosan mutatták nekünk az útról, hogy ebbe a hatalmas parkolóba pontosan hova kell, hogy megálljunk, hiszen megérkeztünk a Palmettói Bika Rodeóra. Az az épület, a Rodeo épülete, oda fogunk bemenni, de előtte itt megnézzük, hogy előtte milyen standok vannak kint. Soroljatok, itt vannak a trélerek már, és itt a stadion vagy az aréna előtt pedig itt vannak a standok, hiszen az amerikaiaknak muszáj ennie és innia is mindig. A texasi kalapomat nem hoztam el, hiszen nem úgy készültünk, hogy Bika Rodeóra jövünk, de úgy látom, hogy van bőven választék, ha akarnék, tudnék venni is. Texasban ugye nem sikerült elmennünk Bika Rodeóra, de most itt Floridában végre itt vagyunk, kerestük nagyon itt is a helyet. Péntek van, ma kevesebben vannak, mint holnap. Elvileg állóhelyünk van, de talán még le is tudunk ülni. A jegyünket online vettük meg, mindent online intéztünk, a parkolásért kellett most készpénzbe egy 10-est fizetni, és ennyi. Most pedig nézzük körbe, hogy milyen standok vannak. Örülünk, hogy végre meg tudjuk ezt is nektek mutatni, hogy milyen egy igazi amerikai rodeo, milyen amikor ide összejönnek az emberek, esznek, isznak, élvezik a műsort, és jól érzik magukat. Így néz ki az aréna, ugye itt középen lesz a rodeo, és onnan szemből fogják kiengedni a bikákat. Mi más tennénk, mint hotdogot és marhahúsos szendvicset, illetve sült krumplit. Lássuk, hogy hogy fog kinézni, reméljük, hogy nagyon finom lesz. Egyébként egyáltalán nem drágább itt, mint bárhol máshol. What so proudly we hailed. Itt vagyunk most a rodeón, és már folyik az esemény, folyik a rodeó. Most pedig elmondom így, mert nagyon nagy volt a háttérzaj. Ugye a kék-piros ruhás emberek az arénában, ők a rodeó bohócok, vagy más néven védők. Ők nagyon fontos szerepet játszanak egy bika rodeón. Ők felelősek a rodeósoknak a testi épségért. Ugye azt tudni kell, hogy általában 8 másodpercig kell egy kézzel fogva a bika hátán ülni, ami mondjuk ki egy rohadt nehéz feladat, és amikor leesik a rodeós a bika hátáról, hiszen a bika ugye folyamatosan ugrál és lelógja magáról a rodeóst, akkor ezek a védők vagy bohócok terelik el a bika figyelmét, hogy még véletlenül se legyen a rodeósnak a megvadult bikától baja. Ugye ezek a rodeó bohócok terelik ki a pályáról a bikát, de ugye ez nem mindig olyan egyszerű feladat, ekkor jön képbe a lóháton ülő káboly, aki a lasszót pörgetve a kötélhurkot a bika fején át a nyakára köti, és így vezeti ki
az arénából. A legolcsóbb jeggyel ugye te választod ki, hogy hova szeretnél ülni. Viszed magaddal a kis sörödet, a kis szendvicsedet vagy hamburgeredet. Kivétel ott középen, mert ugye ott a szponzorok ülnek. Ezen kívül oda ülsz, ahová csak szeretnél. Mi erre a rodeóra amúgy $25 per főt fizettünk, plusz egyszeri parkolást kellett fizetni a behajtáskor, ami $10 volt, és jótékony célra megy. Ugye milyen jó helyen ülünk? És mivel ez családbarát Bika Rodeo, ezért gyerekműsor van a félidőben, és 15 gyereket lehívtak, szabadon lehetett jelentkezni, és meg kell lovagolniuk egy birkát. Az nyer, aki a legtovább a hátán tud maradni. Eddig egy kisgyerek tudta megülni 8 másodpercig a birkát, mindenki első, második vagy harmadik másodpercen elbukott. Srácok, vége van a Bika Rodeónak, 7 órakor kezdődött, most 10 óra van, elindulunk most már haza, egy picit a tömeg előtt, még egy-ketten fellépnek, de nagyon sokan vagyunk, úgyhogy nem szeretnénk megvárni, hogy a dugóba és az araszolásba kelljen hazamennünk. Körülbelül 1 órára lakunk, úgyhogy most indulunk haza. Több államnak a versenyzője vett részt ezen a Bika Rodeón, és itt most választották ki azt, hogy a márciusi bajnokságon ki képviseli az adott államot. A parkoló szó szerint tele van, nézzétek csak meg, itt van készenlétben a mentő és a rendőrök is, hogy felügyeljék a rendet, és hogyha valaki megsérülne, rögtön el tudják látni. Voltak durva jelenetek is, ezért is van itt a mentő, mert a bika, ahogy ledobja az embert a hátáról, olykor ráléphet a lábadra, a hátadra, vagy úgy megrúghat, hogy megsérülsz, ezért van itt a mentő. Reméljük, hogy tetszett ez a videó, ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, ne felejtsétek el megnyomni a kolompot, hiszen felejthetetlen következő videó vár rátok. Tartsatok velünk a kalandjainkban. Jók legyetek, köszönjük, hogy itt voltatok, sziasztok, ciao ciao.